Gusztási Károly vagyok, születtem 1946-ban Gomboson. Azóta is itt élek, szeretem ezt a vidéket, a székeseket, legelők. Itt vagyunk a Duna mellett, sokat jártam a határt, gyerekkoromban is. Kamillát szedtünk, gyógynövényeket gyűjtöttünk. Hát és ismerem is a határt, mind a tenyeremet. 1962-ben odaadtak Inasnak ide a helyi földműves szövetkezetbe. 3 évig Inas voltam, kitanultam a mesterséget, mint géplakatos, de azóta is foglalkoztam földműveléssel, méhészettel. Vadász voltam, halász voltam, ilyen amatőr régész is voltam. Hát sok mindennel, most az utóbbi időben ilyen fafaragással is foglalkoztam. Ez a régészet úgy ragadt rám, hogy elemi iskolában, 7. osztályban volt az iskolában egy valami vetélkedő a falu múltjáról. Ez volt a téma. Valami, és akkor hát volt 2 csoport, voltak olyan jobb tanulók voltak, azok külön csoportban, azóta én meg hát én nem voltam jó tanuló. Voltak 1-2 kollégám volt, akivel hát jobban voltam is. Na és akkor egy évben mentünk, mert szarkafészkeket is kiszedtük, gyűjtöttük a káros vadaknak a tojásait, meg a kis szarkákat, kis szürke vargyukat. És épp arra mentem köröztül, akkor nem volt bicikli még nekünk, hanem gyalog torony irány neki a Karavukói erdőnek. És épp olyan földön mentünk köröztül, ami tele volt ilyen régiség. Ott van egy ilyen lelőhely, az a Fehérmezőnek hívják máma, és ott volt egy ilyen hát kőkori település. És akkor találtam pár dolgot, meg aztán meg így történelem órán is a történelem tanár az biztos szerette a régiséget, meg volt még egy osztálytársunk, a Buzási Laci, az akkor járt ki Zomborba egy régész, az a Velereiter Pál, abban az időben. És akkor az többször hozott be az iskolába ilyen, hát az öregapja, amit kiszántott, ilyen, mit tudom én, ilyen edénydarabokat, ezt-azt, és akkor behozta a történelmi órára. Nekünk az jó volt, mert az megmutatta a történelmi tanárnak, ez a Fülek István volt, és akkor már elmúlott a történelmi óra, mert mivel elmagyarázta, hogy mi lehetett ez, még hogy lehetett, akkor hát nem kellett se felelni, se tanulni, hanem hát is akkor vagy így, meg ebben vetélkedővel, úgyhogy én tudtam már, hogy lehet ilyen régiségeket találni, ott, ahogy fölfedeztem azt a Fehérmezői lelőhelyet. És akkor oda kimentünk párszor, és annyi anyagot gyűjtöttünk, hogy ezek, akik a másik csapatnak nem volt annyi, még 10 része sem, mint amit mink összeszedtünk ottan. Hát és azóta úgy nem tudom, nem kopott ki bennem, hogy bennem mindig jobban bennem van ez a régészet, mert ez egy olyan érdekes dolog is, ez a régészet. Szóval ez egy sikerélmény volt akkor, ugye? Hát nem tudod, milyen régészet, ez, ha elmész keresni, akkor úgy, nem tudom, úgy begerjeszt, hogy na most mit találsz már, most is, ha még a szemen az állandó olyan lejár a földön, hogy mit látsz, vagy mit találsz, vagy, de észre is veszek mindent, mert... Ez már olyan, mint egy szakmai ártalom. Még volt, hogy még kombájló is, hogy kombályoztam, akkor is a földet figyeltem, és találtam is kőbaltát, mert megláttam úgy a buzak közt, vagy nem is tudom, mit vágtam, vagy kukoricát. Fantázia. Aki keres, azt talál, ugye? Abban az időben már meséltem, hogy elkezdtek, ott annyi cserép volt azon a részen, hogy a földek akkor még fő voltak ilyen holdas darabokra parcellázó, és az embereknek szmétát
egy akadályos, hogy mikor kapálták a kukoricát, akkor mindig kivertek apaérit a sok cserép, úgyhogy talicskával kihordták a kocsi útra. Meg még voltak ilyen csiszult kövek, amit malomnak használtak. Azt is az emberek kihozták és megyekarónak lerakták a földjük szélére. Én emlékszek rá még abban az időben, akkor csak én sem tudtam, hogy az mi az, de aztán már rájöttem, hogy ezek a malmok voltak. És akkor, mikor elkezdték azt a földeket, tagosítás lett, vagy nem tudom, hogy a szövetkezetnek is volt ottan, és akkor összehozták a földeket, és akkor elkezdtek el hernyótalpasokkal szántani. Hát nem szántottak azok sem még nagyon mélyen. És akkor sok szép dolgot lehetett találni. Voltak ilyen istenség-szobrok, mint ami az a bogénya ottan, amit Hozsákon, amit a Szergely talált. Én onnan találtam 14-et. Mondom, nem egy évben, de az olyan szenzáció volt, mert később, hát ezt megtudták többen, meg a Szergely is megtudta. És akkor, Szergelyen úgy jöttem kapcsolatba, hogy 63-ban mentem innen iskolába, Hozsákon jártam és iskolába. Szerbű nem tudtam, egy-két szót tudtam szerbű. És akkor, de a Szergely már tudta, hogy én foglalkozok ilyen régészettel, és akkor megismerkedtünk. És akkor hát jobban lettünk, és én eljártam hozzá a házához. Úgyhogy ha volt valami olyan feladat, amit nem tudtam lefordítani szerbű, akkor ő segített nekem, ezt tudtam megoldani. És akkor hát mindig kérdezte, hogy hát nem tudott rendesen, hogy magyarul, de olyan érdekesen beszélt, hogy Karcsi, van valami, találtál valamit, mit találtál, meg itt ez érdekelni, meg az érdekelni, hát akkor én azért találtam mindig valamit, meg vittem is neki mindent. És akkor minden héten kijárt hozzám együtt, hogy mit találtam, mert engem a piszkát az ördög, én mindig mentem keresni valamit, mert engem is érdekelt. És akkor hát sok szép dolgot találtam, meg csontból is tárgyokat, akkor még lehetett találni. De különösen ez érdekeltek, tehát ezek az istenségi szobrok. És akkor mindig, ahogy találtam, akkor volt, hogy adott pár dinárt is, meg mit tudom én. Aztán jött még egy kollégája, valami török Márkóhoz, valami bankba dolgozott, az is olyan gyűjtögető volt. És akkor az is járt hozzám, akkor néha hoztak egy tőrkést, egy új tőrkést, tehát ahova fizettek, tudod, a gyereknek meg mi kellett, mit tudom én. Több eszem lett volna, akkor majd nem adtam volna el ezeket a szobrokat se nekik, vagyis hát majdnem, hogy oda lett ajándék hozzá. Hát találtam a szép dolgokat ilyen. Egyszer egy helyen, hogy az Eke kifordította, találtam 12 csonttárgyat. 2 cigonyt, ilyen szarvas csontbú, 15 centi hosszúak voltak, és szépen ki volt csiszolva olyan. Azt is adottam, most ott van a Hozsáki Múzeumban, meg lehet nézni még. Hát no, nem tudom fősorolni sok mindent, kőbardák, sok kést, ilyen pattintott késeket, akkor még lehetett találni a szépeket. Hát itt egy van nekem csak akkor, ami akkor volt bőven, most már nem lehet találni, mert ezek a korszerű mezőgazdasági gépekért, egy tárcska, meg aprító, meg mit tudom én, mindig végigmennek, mindig törik a cselepeket is, meg amik vannak még tárgyak, úgyhogy találni még, mert azt mondják, aki keres, azt talál, de ritkán lehet találni most már valamit. Úgyhogy én is hát több mint 50 éve már, 50-60 éve már kezdtem gyűjteni ezeket, de mondom, az elején az értékeseket azt mind elcsereverétem, meg ott ajándékoztam a Szergelynek. És aztán, mikor már észre kaptam, akkor már annyit nem lehetett találni, de még amit lehetett, azt összegyűjtöttem, úgyhogy az megvan még, ami. Még manapság is még, mert majdnem minden vasárnap kimegyek egyet kerülni, és akkor hát néha egy hálósúly vagy egy
edényfüle, vagy hasonló, lehet egy kőbalta is, vagy valamilyen még megtalálható. Valami lezárás beszédbe szerinted kell, vagy... Hát én nem tudom, hogy mit lehet mondani, hogy mai Nem napig tudom, valami- is fürkésző dal. Azt lehetne. Mai napig is. Még bírok menni, addig biztos.